Itt vagyunk a Fanu Karnevál rendezvényünkön. Idén szakítottunk a hagyományokkal, és nem konferencia alapúra helyeztük a hangsúlyt, hanem kifejezetten végfelhasználókat szólítottunk meg, és végfelhasználókat hívtunk, és igyekeztünk, hogy a rendszerintegrátor partnerek bevonásával mutassunk be olyan élő megoldásokat, amiket esetleg majd tudnak ők is használni a saját gyártásukban. Igyekeztünk applikációinkat valósághűen ábrázolni, ezek között van polírozási feladatot ellátó robot, amit egy CRX-szel valósított meg az egyik partnerünk. A palettázó robotnál egy nagyon nagy robotot használtunk, egy 185 kg-s 3100 mm kinyúlású robotot, amelyik konkrétan vegyszeres lakonokat pakol. Személyes kedvencem a festő robot. 2 alkalommal mutatjuk be, egy délelőtti alkalom, meg egy délutáni alkalommal mutatjuk be az éles festést. A középső szektorban az R50i-ás vezérlőnket mutatjuk be. Ez egy új vezérlő, ami idén került bevezetésre. Ez egy teljesen új vezérlő, teljesen új funkciókkal. Ebbe beletartozik például a Python programozás lehetősége. Igyekszünk az ügyfeleinknek bemutatni, hogy ezzel az új Python programozási módszerrel mennyivel könnyebben lehet a robotokat programozni. Nagyon sok pozitív visszajelzést kaptunk, többen hasonlították például az iparnapjaihoz a rendezvényünket. Nagyon igyekeztünk célzottan olyan ügyfeleket megszólítani, akik tudják ezeket a megoldásokat használni a gyártásukban. Úgy vélem, hogy ez sikerült is.